és a YouTube csatornámat szeretném bemutatni önöknek. YouTube csatornám a következő címen érhető el. Először is a YouTube-ba belépve írják be a nevemet, Csatlós István. Erre a legelső elem az, amit ott felül látunk, ki fog jönni, meg fog jelenni. Kattintsanak rá a csatorna gombra. Rákattintás után ezt a képernyőt fogják látni. Itt kérem válasszák a videó menüpontot. Tekintsék meg a videók menüpont alatti önöket érdeklő videóimat. Jelenleg 54 oktató videó található itt, melyek száma folyamatosan bővül. Ezek a mintavideók szinte kivétel nélkül egy-egy komplett oktatóanyag kiragadott elemei, melyek felölelik az adott témát. Megvásárolhatók a következő helyen: www.videobázis.hu, melyet megmutatok pontosan, hogy azon belül hol lehet elérni őket. Jó napot kívánok, Csatlós István vagyok, és ebben az oktató videóban a az így keletkező állomány neve legyen. Végül kérem önöket, hogy látogassanak el a weblapjaimra is, melyek szintén elérhetők a csatorna nyitóképernyőjéről, a jobb felső sarokban lévő linkekről.
Az egész csatornát az informatika iránt, elsősorban informatika iránt érdeklődőknek hoztam létre. Köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra!